Államalapító Szent István király ünnepén augusztus 20-án a hagyományoknak megfelelően rendeztek programot Bodrogkeresztúrban, a Faluház Színház termében, ahol átadták a település legfontosabb elismeréseit is. Az eseményen Rozgonyi István, a település polgármestere köszöntötte az egybegyűlteket, majd ünnepi beszédet mondott dr. Koncz Zsófia, a térség országgyűlési képviselőjelöltje. Az ünnepségen a magyar kultúra hagyományainak megfelelően népszerű nóták csendültek fel, majd a történelmi egyházak vezetői megáldották és megszentelték az új kenyeret. Az ünnepség zárásaként pedig átadták a településért emlékérmet Dévald Istvánnak, majd a Koncz Ferencnek járó posztumusz díszpolgári címet, amelyet lánya dr. Koncz Zsófia vett át. Augusztus 20-a alkalmából szerveztük ugye a mai ünnepségünket, valamint a hagyományokhoz híven folytatjuk az eddig jól bevált hagyományokat folytatva. Ezen a napon adjuk át településünknek a települési érdemletet és a díszpolgári címet. A mai nap folyamán Dévald István, a Tokaj Fejlesztési Tanács ügyvezető igazgatója kapja a településért emlékérmet, és Néhai Koncz Ferenc posztumusz kapja a település díszpolgári címet. Koncz Ferenc elévületetlen munkája, hogy a tartárjáráskori római katolikus templomunknak elindult a felújítása. Hogy még ebben az évben elindul az új tornatermünk építése, és hamarosan a csapadék vízelvezető árkok is megvalósításba kerülnek. De mint ahogy mondtam, fontosak a falak építése, de legalább ilyen fontos, mikor egy település életében problémák, gondok merülnek fel. Volt kit felhívni, volt kit felhívnom. Volt kivel megosztani a problémát, és volt kitől segítséget kérni. Mert ő mindig mindenkinek segített, az adott település Bodrogkeresztúr községének, közösségének, és ha kellett, egyéni, magánjellegű ügyekben is segített. 2002 óta tartott a barátságunk, és 18 éven keresztül, mióta mi megismertük egymást, azóta tudom, hogy mit tett Bodrogkeresztúrért, legyen az fejlesztés, legyen az beruházás, de ezen túlmutatóan is, tehát az, hogy egy országgyűlési képviselő úgymond elvégzi a kötelezőt, tehát elvégzi azt, hogy idehozza a beruházásokat, azon kívül van ennek egy emberi oldala is, hogy mikor rendezvényre hívtuk, legyen az kisebb fajta közösség, nagyobb közösség, önkormányzat, egyesület, mindig a rendelkezésére állt, és mindig segítette Bodrogkeresztúrt. És ugyanígy a Dévald István barátom is, aki a Tokaj Fejlesztési Tanácsnak az ügyvezető igazgatója. István azon túl, hogy ő is elvégzi azt a kötelező feladatot, amit a másfél milliárdos ginapos pályázatunk kapcsán van, aminek a apropóján felújul Bodrogkeresztúrnak a főutcája. Istvánnak az a lelkiismeretes munkája, és az, hogy egy ügyvezető igazgatóként, helybeli, környékbeli, zempléni fiúként végzi ezt a munkát, az külön felemelő és megtiszteltetés szerintem nem csak Bodrogkeresztúrnak, hanem a térségnek is. Számomra most külön is megtiszteltetés, hogy meghívott polgármester úr a mai ünnepségre, hiszen nemrég elhunyt édesapámnak posztumusz kitüntetést vehetek át a mai napon. Így többszörösen jelentőségteljes ez a nap. Ezúton is tisztelettel szeretném megköszönni Rozgonyi István polgármester úrnak, a képviselőtestületnek és a Bodrogkeresztúriaknak ezt a kezdeményezést. Ez egy rendkívül megható és egyben rendkívül megtisztelő pillanat volt. Édesapámnak a posztumusz díszpolgári címét vehettem át. Ő rendkívül szerette Bodrogkeresztúrt, 1998 óta a választókerületének a része volt, és minden alkalmat megragadott, hogy itt lehessen és itt tölthesse az idejét. Úgyhogy úgy gondolom, hogy az augusztus 20-ai nap ennek az alkalomnak méltó kiválasztása volt abszolút.